Na, sziasztok! Sziasztok gyerekek, üdv mindenkinek! Atis vagyok és folytatódik a Metal Gear 2 végighányás. Hát az előző részt, azt eléggé hosszán meg kellett vágnom. Most dolgozik rajta a YouTube egyébként. A 3 óra 22 percből lett 2 óra. Tehát pont kijön az a 2 óra egyébként, ha normálisan haladsz. Tehát vicces dolgok ezek. Azt mondom. Ez mindig nem krómán van, az meg ezt annyira bírom. Akkor a főmentésünket betöltjük. Betöltöm a pisztolyom. What? Ezt már egyszer, ezt hatástalanítottuk, nem? Az rész végén ez nem lement. Good work, Raiden. Looks like all the bombs are neutralized. One of their main leverages is now gone. That leaves... Colonel, Fat Man didn't seem to know about the ransom demands. Intentionally kept in the dark, I'd say. He seemed to be coming from a very different place from the other terrorists. Raiden, a lot of hostages, our president included, are still in danger. Keep your mind focused on protecting them. What are my orders? Rescue the president. We have no idea where he is. You haven't been in the central core yet. I suggest you start there. Wait, I have another call. Want me to take it? No, I'll go offline. Best to keep our presence unknown. How you doing, kid? Pliskin, is everything all right? Could be better. Looks like I was out cold for a while. How did you manage to stay alive? Had a little help from a friend. Friend? What about the bomb? Diffused. And Fat Man, too. That's good news. How's Shell, too? It's a mess. The bomb crippled H-strut. What about the toxins? The what? If the big shell blows up, the explosion is expected to produce massive amounts of toxins. Never heard anything about that. Huh? Well, looks like there's not much danger of that in any case. But the central core is starting to flood. It won't last much longer. Well, what about the president and the other hostages? They weren't in Shell 2. They must be in Shell 1. We need to get the hostages out of here now. It's too far from Manhattan for a swim. What about the lifeboats? There doesn't seem to be any. Doesn't make sense. So a chopper is our only extraction? Right. And it comes with a passenger limit. Intel has it that there are about 30 hostages. It'd take more than a single trip. We'll have to come back. Can you pilot a chopper? No, but I brought a gearhead with me. He's a good guy. I'll introduce you later. Pliskin, I'm on the heliport right now, but I don't see their Harrier. It's out somewhere. We'd better move now, then. Our chances with a Harrier after us are close to nothing. Do you know where the president is? No, that one's all yours. The president is at the top of our rescue list. These are our orders, Lieutenant JG. Your orders, not mine. What? See you later. Csak közben itt olvasom, hogy miről beszéltek. Na, akkor szerintem most kéne menni a... Hát megint itt van ez a Grey Fox. You passed with flying colors. Identify yourself. I'm like you. I have no name. Are you Mr. X? If you like. But come, let's get out of the open. Follow me.
Ez ki a büdös faszom? Are you with Foxhound too? Neither enemy nor friend. Just a messenger from the Lali Lulelo. This is safer, I think. Safe from what? Eavesdropping, of course. All right. Why did you contact me? I've been ordered to give you backup, including the relaying of necessary intel. Ordered by whom? Why won't you identify yourself? There is no need for you to know. I'll decide whether I need to know. You are not yet trusted to make such decisions. I'll tell you something you do need to know instead. The current location of the president. What? Or rather, the person who knows the current location of the president. Who is it? Tudom így Secret mozgatni Service őket. agent named Ames, currently being held with other hostages. Secret Service, huh? The head of the president's security detail, Ames, has been fitted with the same type of VIP nanomachine system as the president. If you're within range, you should be able to communicate. Why are you telling me this? Do I need to repeat myself? There's no reason for me to believe any of this. You understand that? Of course, but you also have no choice but to believe. Do you have any other leads? Where are those hostages? The hostages are being held in the B1 conference hall in the Shell 1 core. You'll find Ames there. What does he look like? We don't know if it is indeed a he. I've never met this person either. How am I supposed to look for someone without even a description? Use your ears. What's that supposed to mean? Ames has a pacemaker. You'll be able to hear the machine sound in the heartbeat. You expect me to walk up to these hostages and listen to every one of their heartbeats? The sound is too minute to detect and amplify it. You'd be captured immediately. So what am I supposed to do? Use the directional microphone. There's one somewhere in the core. Take this. The security card will unlock all level 2 security doors, including the one into the core. It's called a PAN card. It works together with your body's own electronic field. And watch yourself. The core is more heavily guarded than any other section of the big shell. You'll get nowhere just like that. Try this instead. One of the terrorists? The surveillance camera won't let you on the elevator without the right uniform. You want me to disguise myself? Men assigned to the core and those on perimeter duty are given different colors to wear. Your new outfit will work in some areas, not others. The uniform alone won't fool them either. You're talking about weapons. Right, you need an AK. But I saw them carrying an AN-94. All men assigned to the core section carry AKs. So without an AK-74U, someone will see through me really quick. You could take care of the weapon issue yourself. One other thing. There's more? You'll also have to pass a retinal scan to get into the conference hall. Biometrics. Crap. Nothing but the real thing will suffice. Deception is not an option here. I suggest you hurry. They have the nuke on their side. The nuke? They have a nuclear weapon with them? You didn't find their continuing presence here unusual? Even with the president as hostage, this is an island, and they have no visible means of escape. Even if they do have a nuke, the warhead is no good without an access code. The security lockout can't be bypassed. They don't need to. They have the code. You saw it too, I believe. The Navy man with half a handcuff. The other half of it is on the football, or the black case if you like. The nuclear button. And now they have it. Boy. Why did they have to bring the football along? To a decontamination plant of all places. But they did have to. Because, after all, the big shell is the farthest thing from a cleanup plant there is. What? Dead Cell didn't have to bring a nuke along with them. It was right here to begin with. Nothing in this affair is what it seems. A cover-up. But why? For what? For Metal Gear that is housed here.
Metal Gear? The very same. Bipedal nuke capable head Lord Shadow Moses Infamy. This place is the R&D center for its newest incarnation. What the hell is going on? Better ask Ames the rest. What's this for? You might be glad you have it. Keep the controller's vibration function on. What do I need a cell phone for? Colonel, who is that man just now? He's not one of ours. No, we have no one like that in our unit. He said that the big shell was housing a new model of Metal Gear. First I've heard of it. Colonel, what are you not telling me? I've been completely open with you, Raiden. I've told you everything. Is that everything you know? Or everything I need to know? Snap out of it, Raiden. I'll have the Metal Gear rumor looked into. You need to make contact with this Ames. So you believe that ninja? Since we have no leads on the President's current location, we have no other alternatives. Right now, collect as much data as you can, including anything on Metal Gear. Are those my orders? Yes, they are. Disguise yourself as an enemy soldier and infiltrate the Shell 1 core. Understood. Oké. Szóval itt ugye megjelent megint ez a titokzatos ninja. Jack, is that you? És ő mondta... mentsünk akkor itt egy nagyot. Úgy látszik, hogy az előző az elég rossz helyen van. Got a minute, Jack? Lehet, ezt nem kellett volna elnyomni. Some information where Solid Snake is entered. Great, sure. Look at the grave site. Mindegy, menjünk. Jack, is that you? Hang in there. Hát ezt nem kellett volna nyomni, na mindegy. És azt mondta ez a ninja, hogy ezt az Ames nevű fazont kell megkeresni. Tehát az Ames tudja, hogy hol van az elnök, de ezt az Ameset is fogva tartják. És ugye most kell mennünk majd a Shell 1 magba, tehát a középső izébe, ahol eddig nem mentünk be. És azt mondta ez az Mr. X, hogy vegyünk föl egy ilyen terrorista ruhát, hogy jobban el tudjunk vegyülni. Szükségünk lesz majd egy AK fegyverre, ami náluk van. Adott kártyát. Kell majd egy ilyen direkciós mikrofon, mert majd a túszoknak a szív ritmusát kell hallgatni, de az valahol ott van a mag 1-ben, ez a mikrofon. Plusz, igen, odaadta a kártyát. Plusz... Ja, át kell jutni majd egy retina szkenneren, hát ezt már nem tudom, hogy. Meg ezek, most mondta, hogy ezeknél is van egy nukleáris fegyver, meg Metal Gear, meg minden az a szokásos történet. Azt nézem, hogy valamit még kihagytam, hogy... Jó. Tuszkot a Shell 1 magjában az alak sorremetén lévő tárgyalóteremben találja. Jó, oké. És akkor most jön majd a 6. chapter a játékban. Akkor... Aha. Kettes szintű kártya. Lehet, hogy egy kicsit körbe kéne nézni az előző részeken. Hogy most van-e olyan...
Nothing here. Ez 5-ös. Jó, ez 5-ös ajtó. Ezt ne felejtsük el, hogyha lesz 5-ös kártyánk, ide vissza kéne jönni. Remélem most már nem vesznek észre. Nézzük meg a többi ízét, hogy nincs-e valahol 2-es... Kettes ajtó. Szia Gyuri, mi szó veled Gyurikám? Gyunri. Jack. Bocs, ez a lányjal való duma, ez megint ugye, ez mint a mailing az előzőben, hogy... Egyébként mitől ilyen rossz most a elbontásocskén, látom úgy? Nothing here. Who's there? Ja, hogy ezek egyébként így is észreveszem. Oké, most erre kíváncsi voltam. Erre kíváncsi voltam, hogy ezek most is így észrevesznek, hát semmi értelme. Nothing here. De bazd, hallod, kétszer fejbe lőm és nem találja el, bazd meg. Kétszer fejbe lőm és nem találja el. Ez így fasza, nem? Nem lett volna ennyire recés a játék, de mindig. De bírom, hogy mindig így szélén esik valahogy a lövés. Nem tudnom tényleg egy... És nem hagyjuk. Nem volt... Kicsit lehetett volna távolabbi ez a kamera amúgy. De miért enemy, bazd meg? It's the enemy. I need help. What's going on? Respond. Communications with Strut C have ceased. Ó, szopjál le.
De... ezt is nem hiszem el, bazd meg. Jó, szaladjuk. Ezt komolyan nem hiszem el, geci. Ezekkel megy el állandóan az idő, sok értékes idő, bazd meg. Hülyeséggel, bazd meg. Mi kell ennyit állni egy lövés után, ezt sem értem amúgy. Lövök egyet és még egy másodpercig áll. Vár, csak nem tudom mi a picsámra várom amúgy. Egyébként komolyan legszívesebben föltennék egy olyan modot, vagy trénet, vagy cheatet, hogyha valaki, egy katonát lelövök, akkor az ott feküdjön is. Tehát, hogy az ilyen órákon kereszt, így real órákon át. Nem a játékbeli órákon át, hanem így realbe. Különben is mondták is, hogy 24 órán át kifekszik egy ilyen katona. Akkor miért nem így van? Hát, hogy itt már valahol volt olyan ajtó. De belelövök, geci, és nem. Jó, akkor itt nem volt. Mert volt kettes ajtó, amiket nem bírtam kinyitni. És most már van kulcskártyám, úgyhogy jó lenne visszanézni. Tető, nem? Nem, itt se volt. Valahol volt egy ajtó, amit nem bírtam kinyitni.
Igen, itt volt. Jack, Rose. Megint egy év. Duma. Most akkor nem jó a... Nothing here. Who's there? Who's there? Azért is megyek vissza, mert... Hát ha... pont egy olyan kettes szobában van esetleg egy olyan fegyver, ami... Sármas... Ez az. Ami kellhet. Szia, Gabesz! There are IR sensor traps in that location. Infrared sensors? Ó, A infratrap booby trap connected to plastic explosives. Crossing an IR beam will trigger the detonation of a critical amount of semtex. You will be killed. Make no mistake about it. Avoid contact with the beams at all cost. Igen, az valami fegyver lesz. El tudom megnézni. There's somebody there. Nem arról volt szó, hogy megfordul, akkor... Az M9 töltény. Why are you late with your status report? What's going on? Respond. Limon. Communications with Strut F have ceased. Carry out an investigation.
Nem jó. Nem jól csináltam. Ez a szoba, ez egy igazi geci amúgy. Ezt eddig is szenvedtem vele, de ez most még izé. Ki kell lőni először rajta a rádiót. Minden oké? Hát, ja. Hújjuk rá. Jaj, de nincs szokom töltény. Bassza meg. Csak ez M9 töltény van. Nothing here. Faszomat már. It's the enemy! I need help! De ez engem itt Ez hogy? Szia Dávid! Ez hogy? Jaj, de jó. Várjál, azt kéne megnézni, hogy a hangtompítos pisztolyjal ki tudom lőni a rádióját. De nem hiszem. De ki? Is there somebody there? Oké. Ki tudom. Jó. Ha ki tudom lőni a rádiót, akkor akkor nincs ez a őrjárat. Tosdi. Jó, ezt nem tudtam, most már ezt is tudom. Azt hittem, hogy csak a gyilkoló tölténnyel lehet csak igazából rombolni. Ne, és nem. De miért? De miért? De miért? Ez most miért? Hát még szikrázott is a kis rádiója. Jó van, Gabi, jól tetted. Már mi melóban szopsz. Hát de te szeretsz szopni, nem? Imádsz jó nagy bréket. Ez a jó nagy bré. Jó, az Gabi. De mi? Ezt most ne... Ezt bocsi, de ezt most nem... Hát akkor miért szikrázik ez a szar? Lehet, hogy... Tényleg a rendes ölőpisztoly kell?
így. Nothing here. Who's there? Who's there? Visszamelgetszik, komolyan mondom. Időm nincs bazd meg rálőni a fejére. De meglövöm, és akkor nem álljul el egyből. Egyből el, tök mindegy hol talán, mert a bokán talán, akkor is egyből el kell. Ez akkor egy hülyeség, hogy jaj, nem biztos, hogy egyből elalszik, meg izé. Nothing here. Meg akarom nézni, lent is nincsen ilyen kettes ajtó. Anyádat. Ugye ez az ajtó még nem nyílt ki eddig. És jön vissza fel a Nothing híres faszopó. Szia, Macim! Na, jelents már! Most hogy lehet, hogy a rendes pisztolyomban nincs töltényem? Egy csomót fölvettem a dagatnál. Nothing here. Oké. Most kezdődik előről a őrjárata. Jó. Tűhúzás, bazd meg. Ezt kiszedtem volna, bazd, ezt a jelentés faszom. Most nem tudom, hol van lézer. Hát le kéne bukni. Jó, tudom, igen, elmondja, ezért. Watch out, Raiden. There are IR sensor traps in that location. Infrared sensors? Right. A booby trap connected to... Jó, azt hagyjuk. M4. Wow. Hát ilyenem még nincs.
Ott a alsó szinten... Nothing here. Nincs még az a PSG fegyverem még nincsen, igen. És mi van? Anyának a faszát. Ez mit csinál ez a játék? Még lövünk még egy izét. Oké. Ezt kell majd itt a jobb szélsőt lelőni. Nothing here. Aha, oké. Szokom. Nagyon jó. Ez az. Ugye, mondtam, hogy érdemes visszajönni? Itt a fegyver. Looks like you've got an AK. If you wear an enemy's field outfit and carry an AK, you can pass for one of them. Ez az. Most a fegyóval már nem fognak észrevenni. Only the guards in Shell 1's core are armed with AK rifles. The others are armed with the AN-94, the official rifle of the Russian army. If you hope to disguise yourself as the enemy, you don't want to be carrying an AK outside of Shell 1's core. Jó, nem. Tehát csak a Shell core-ban, tehát a középső részen még nem voltunk, ott viselnek AK-t, a többi részen nem. Ez szomorú ír. Kicsit is kipróbálom. Ja, így jövök át, akkor ment egyet. 20. Jack. Csak úgy. Ha észrevesztek minden. Nothing here.
Hold it! Why are you here? It's the enemy! Igen. És valahol nem tudok szerezni azt, ami nálunk van, az AN valami fegyvert. Kíváncsi voltam, hogy tényleg működik, amit mondott a Snake. Igen. Tehát a ruha jó lenne, de egyébként még a ruha miatt is szól, mert azt mondja, mit keresek itt. Egyébként ettől mi nem tudom elvenni a fegyverét. Jó, akkor... Nothing here. Hol vagyok most? Ha? Az E és F találkozását kell... Ez FA. Nem jó. Nothing here. Igen. Mennyi duma volt még? Igen, ott van egy ilyen... It's the enemy! I need help! De ez mi? Ez mi volt, bazd meg? Ez mi a kurva anyád volt, bazd meg? Hú. Szia, Krisz. Ez kettőben nem, tehát ez egyben nem vettek észre ennyiszer, bazd meg. De nem tudom miért tényleg ezt kellett izélni, scale-elni idézőjelesen, hogy jó, hogy itt vegyenek már észre mindenhol is. Tehát nem áll, bazd meg. Nem, játszunk már ilyen zsidó fasz, ne szopogassunk már, léci. És miért van itt ez a fos? Nem csak... Ja nem, jó helyen voltam, nem? De igen. Elméletileg így nem vesznek észre, és ugye be is tudtam jönni, mert van kártyám. Jack, is... Ezek most nem riasztanak.
értem. Nem tudom most melyiket mondtok, hogy hol van a... De át kell nézni az egészet, mert itt kell még azt a szív ritmus szét is... Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Aha. Itt van egy tippem, hogy oda kell cipelni. És akkor kinyílik. És közösség nem tudom, filmben. Hát... Ja, kezd olvadni. Jössz, hogy te vegyed már, én fürdetlek meg téged. Szóval már nyúl, vigye már a puskát, szálljunk már meg. Hát bassza. Ez olyan, mint a nyúl törli a medvét a seggébe. Itt mi van? Semmi. Stun grenade. Szokom, azt most nem kell. All clear. Várjál, mert ez nem jó, mert ez rádiós. Ez egy rádiós, tehát megy egy kört és jelentést tesz. Akkor lehet, hogy...
De várj, ezeket hova kéne tenni? Nem figyeltem meg, hogy meddig jön be ez a, aki kint járkál. Raiden, the retinal scanner does not work on anything but living and open eyes. Don't knock the man out either. Be careful. Bazd meg! Akkor két. Retinal pattern is not recognized. Hát egy harmadikán. Hát valamelyiknek csak... Vagy nem, ezt most nem értem, hogy... Ja, jó vagy már, jó van már, törperős. Törperős. Nem ezeket kell valahogy ide hozzá élni? It's the enemy. I need help. Akkor nem tudom.
Egyiknek sem kell, sem akarja izélni. Akkor mi? All clear. Aha, bejön ide. Aha. Ja, hogy ezek cserélnek. De mi van? Ja, nem értem ezt a játékot. Szerintem igen lesz. Lesz más is. Freeze! Jaj, várjál! Tudom bazd meg, hogy kell. Vagyis sejtem. Most már leesett. Igen, ezt még nem próbáltam. Ebben volt valami. Na, Gyuri, akkor jó beat neked. Piengessé szépen. Látod, hogy mekkora egy gyökér ez a játék? Hát nem igaz már, geci. Egyébként ez ki a faszom találta ki, hogy szét kell lőni a rádióját, ami rajta egy pont. Az amúgy is fos célzás rendszerrel. Ez komolyan ez egy vicc.
Freeze! De most ez mi? Ez mi volt, bazd meg? Nem bírja elkapni egyből hátulról? Ez a játék, bazd meg. Ezt a rádióját kéne kilőni mindenképp. Freeze! Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Így kell. Itt vannak a túszok. Szóval azt az de várjál, mert nem találtam meg a szívfasságot. Raiden, one of those hostages in there is Ames. The only thing we know is that Ames wears a pacemaker. His heartbeat should sound different from other people's, so use the directional microphone to locate him. You don't have a directional microphone, however. Find one first. The microphone is the only hope of identifying Ames among all the other hostages. The directional microphone should be somewhere in the core of Shell 1. Have you searched B2 of the core? Jó, akkor vissza kell menni. Jó. Reporting no problems in the hall on B. Most mi, ezzel mi van, akit itt kiütöttem? Igen, mondjuk ezen az értem, hogy mi lehet a 2-es szinten. Hogy telik a napom? Hát gémeléssel addig. És neked? Vagy hát most mondod, hogy végeztél, mit csinálsz majd délután? És hát most délután.
Van itt. Miért van egy érzésem, hogy ez a papagáj buktat le? Nézzük meg. You have the directional microphone. According to our information, Ames has a pacemaker. This should make his cardiac pattern fairly distinct. Use the directional microphone to locate it. Ja, most is enni kéne, Cyberpunkot vagy image. Aha. Nem csinált itt problémát a papagáj, jó, akkor menjünk vissza. I need some help here. Ez... Erre sem, inkább nem mondok semmit, jó? Egy konkrétan semmi. Nem mondok. Tehát most mi volt ez, hogy belém ütközött a katona? Ez mi az istennyila volt? Vagy sértem ezt, most mi volt ez a mozzana? Egyébként úgy tesz a játék, mint hogy alapból nem lenne ismétlési fakt, tehát hogy mindig elbasszod velem, és akkor még direktben meg is csinálja. Tehát... Ez hihetetlen. Ez egy kurva aljas húzás volt, most nem tudom mi volt ez amúgy. Good morning. Good morning. Ráadásul olyan, hogy beszélnek, tehát most, hogy én ki fogom vágni, most mindig hallgassam végig. Ames has a pacemaker. This should make his cardiac pattern fairly distinct. Use the directional mic. Hallgass a faszom. Hey, you! Just wait a minute. What are you up to? Venus in Cancer. What's up? Venus in Cancer. Hello? Hold it! What are you doing? Time for a treat. Time for a treat. What's up? How? How? Venus in Cancer. What's up? How? How? What's up? Hello? Venus in Cancer. Venus in Cancer. Venus in Cancer. How? How? What's up?
Lehet, hogy volt egy ilyen szobor ott alul. Good morning. Good morning. Time for a treat. Ez mi az ott? Venus in Cancer. Time for a treat. Jó, hagyj aludjanak egy nagyot. Ez ugyanaz, jó, oké. Oké, és most kell megcsinálni, amit először csináltunk. De itt mentek is mert nincs kérdem újra megszerezni ezt a Jack, is that szívritmus faszomat. No. De oldalról nem lehet lelőni azt a rádióját egyébként. Nem, egyszer oldalról célzol rá, akkor mint hogy seggbe lőnéd. Ura vicces. Kis vágom szerintem az első... Ezt amikor itt próbálkoztam. És onnantól beszélem, hogy a második szintet bejárjuk. Freeze! Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Annyi, hogy nem fogja elmondani szerintem az ezedes, hogy ha nincs nálam az a szar, akkor menjek le az egyben, most már nálam van. One of those hostages in there That's is the Ames kell most The megtalálni. only thing we know is that Ames wears a pacemaker. His heartbeat should sound different from other people's, so use the directional microphone to locate him. Once you recognize Ames by his heartbeat, keep the microphone pointed toward him. Then push the action button and call out to him. If it really is Ames, he should respond in some way. What if it's the wrong person? The guards may get suspicious and come running instead. Security could get tighter, too. Try to be sure before you take the risk. Don't call out to a hostage with the action button until you're fairly sure that it's Ames. If you do make a mistake, switch the microphone for an AK and get out of there before a guard gets suspicious. If you're discovered inside, they'll cut off your retreat and call in the reinforcements. You won't make it out of the room. The mission will be over if you're discovered. Don your disguise and look for Ames while deflecting the enemy's suspicion.
Jó, tehát úgy kell csinálnom, hogy ne vegyenek észre, mert ugye az AK helyett kell majd ezt a szívritmus szenzort használnom, és csak az Ames nevű toolsnál kell Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. egy őr van. Freeze! De nem freeze-t akartam. Freeze! De nem... De ez az a közelről izélem, de most miért nincs az erre faszom? Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Közben nem tudom kilőni a rádióját. What the hell happened? Raiden! Te fölsősen próbálkozok vele. Meg túl közelről lövöm meg, akkor freeze-be rakja. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Igen, jó. Tehát nem lehet szétlőni a rádiót itt. Jó, értem. Ez így könnyű lenne, hogy akkor kiktatom az őrt a faszba, és akkor nem kell itt szarakodnom. Hol van az a szívfaszom? Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core.
Nekem van egy gyanúm, hogy... Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Aha, szerintem ő az. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. De hogy? Hogy interaktálják velem úgy? Hiába nyomom a action gombot, nem csinál semmi. Azt mondta az ezredes, hogyha megvan, akkor az action gombbal aktiváljam. Szerintem ő az, a Ames. Raiden, one of those hostages in there is Ames. The only thing we know is that Ames wears a Igen. Igen. Ja, hogy lehet ez a szarral? Merem. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. You're Ames, aren't you? Jó, ezt nem tudtam. You must be Ames. Keep still and listen to me. I'm not a terrorist. I got in here using one of their uniforms. I'm taking off the tape. Stay quiet. Who told you about me? An informer calling himself Mr. X, dressed like a ninja. I see. Take this thing off me, will you? I'm Richard Ames. Secret Service? No, I was set in by the Lali Lule Lo, just like you. You what? Az ocelot meghallgatja. Where the president is. Nagy geci ez az ocelot. We have little time, so I'll be brief. How about switching Nem csak nem is gondoltam volna, hogy ez a puskával, vagy mi az a radar fegyverrel kell izélni. Interaktolj. Kojima. Annyira Kojima agy ez az egész, tényleg. Are you on? Right here.
Do you really know where the president is? Almost certainly. He was moved to the first floor of Shell 2's core section. The first floor, the core of Shell 2. Is he still there? I don't know. I can't get a response. You don't think he's been like the other hostages? A hostage was killed in retaliation after the SEAL 10 disaster, remember? What are you talking about? Regardless of what they do to other hostages, they won't touch the president. What makes you so sure? The case. You mean the nuclear button they took? Right. And the case won't do a thing by itself. That case may be the single most advanced example of a weapons failsafe system. The password is nothing less than the physiological data of the US president. Physiological data? The president's own vital signs, heartbeat, brainwave pattern, blood pressure and so on are constantly monitored and relayed by his internal nanomachines. This information, along with the DNA pattern, serve as a biometric password, unbreakable even by the latest parallel processor supercomputers. The password entry itself cannot be performed unless brainwave patterns and heartbeats fall within normal parameters, rendering chemical and other forms of coercion impractical. In other words, the login must be made of the president's own free will. As a failsafe, the input must also be reconfirmed hourly, even after the initial login. If a valid confirmation is not forthcoming, the system will automatically cancel the login. And that's why they can't harm the president. At least until the bird flies. Is there really a new model of Metal Gear here? Absolutely. The black case serves as the launch key to Metal Gear as well. Why would they hide Metal Gear in an offshore plant? Haven't they told you anything? The entire thing was planned. The oil spill, the tanker accident that caused it, everything. The big shell was built specifically for the development of a new Metal Gear model. The inspection tour was to check its progress. What's going on around here? Wait. Here comes Snake. That's him? Use the microphone to listen in. King, Fat Man is dead. It doesn't matter. Saved us the trouble of getting rid of him ourselves. Why did he betray us? Who knows? They're a band of lunatics to begin with. Nothing they do should come as a surprise. I'll have his background rechecked, just in case. You think he was working for them? We can't discount the possibility, especially with that intruder still at large. Yes, the man in the sneaking suit. You know more about those suits than I do. But Foxhound was disbanded 4 years ago, so it must be the Patriots. What about the damage to Shell 2? The circulation system for the contaminated water has been damaged. The water being drawn in is overflowing, and the lower block of the central section is flooding. Seal the connecting pathway between Shells 1 and 2. The Simtex and IR sensors are already in place. Any effect on it? No. What about the President? The password entry has already been made to the black case. In 1 hour, we'll need a confirmation from him. His work is done after that. Make sure you keep him alive until then. Yes, I know. What about the unit's activation? Almost complete. The code has already been entered. All we need now is for the girl to start the system. The usual method, I assume? No. The drugs took care of everything. Szóval áll Snake-nek nem ismerős a hangja. Who is that cyborg ninja, Shalashaska? I cannot even guess. What about you? Olga, don't cast suspicion where it isn't due. Where it isn't due? When you watched my father die and did nothing. It's been 2 years ago, Olga. Let it go. I read the case file for Shadow Moses, by the way. Olga, how could you suspect me? Not... How meaningful you make that sound.
If Sergei were still alive. If the old man were still alive, I wouldn't need to take orders from you. Olga, Sergei was my best friend. If you sell us out, I'll kill you myself. Listen, daughter of Sergei. Don't ever let me see your gun pointed at me again. If you wish, I'll put a bullet in your back instead. When no one else would. You think any government would have you as irregulars in this political climate? The worst kind of wet works, maybe. But even that's doubtful. I recommend against switching camps. You've nowhere left to go. It's happening again? This damn right arm. Liquid! It's almost as if it's having its revenge. How much do you think we spent on that arm in Lyon? The best transplant surgery team in the world. I never trust a Frenchman. Azokban én se. There's something going on. The incidents are becoming more frequent. Maybe that man's presence. Ocelot, I leave this place in your hands. I have the intruder to take care of. Yes, King. Is that really Solid Snake? That's what he claims. I thought Snake was dead. Solid Snake did die. But he's also here in the shell. Either he survived or there are two of them. Two of them? And that's impossible. Anyway, what did you manage to catch? They said password input was complete. I thought so. You said the password entry into the black case had to be made by the president willingly. That's right. So this means the president is cooperating with them. It would have to be, yes. Why? Probably tired of being a puppet, but it wasn't a smart move to betray us. A puppet? We're running out of time. They will fire a nuke. You know what you need to do before then. Fire the nuke, but it's nowhere close to the ransom deadline. Ransom? $30 billion in cash. What are you babbling about? The nuclear strike is not a threat. It's been the objective all along. They plan to slaughter millions of people. No, a high-altitude detonation. You've heard of the Compton effect? Total disruption of electronic equipment caused by EMMA pulse. Textbook answer. Well, when an average nuclear warhead goes off within the atmosphere, the result is an electromagnetic pulse of up to 50 billion megawatts. The EMMA field can reach tens of thousands of volts per meter, and most electronic equipment will be toast in an instant. If one of the key movers of world economy stops functioning, it could mean the beginning of a global depression. But that isn't their aim. What they plan to do is liberate Manhattan, pull it offline and turn it into some kind of a republic. Hence, Sons of Liberty, I suppose. Sons of Liberty? Damn! Ocelot is coming. I'm going offline. Search my pocket. Hurry! It's a security card. You'll be able to unlock level 3 security. Use it to get to Shell 2. Take care of the president before they launch the nuke. He's coming here. Pick up your AK. What do you think you're doing? I asked him to remove these. I'm ill, you see. I always knew that the DIA turned out second-rate liars. What are you talking about? No need for denials. We know what you are, Colonel Ames. They knew that the president was planning to betray them. So they sent you in to keep tabs on him. Am I right? You. Sorry, Colonel.
who failed to carry out your duties. You'll never escape the Lalilulelo. Lalilulelo. Milyen faszom? What the? You tricked me. I understand now. Ocelot. You, which team are you with? Show me your face. You know who he is. No, he is not one of mine. Identify yourself. We meet at last. Jeci, azt hittem levágja a másik karját is. Azt a kurva. You, but you died. Colonel, Ames is dead. Looked like a heart attack. That's unfortunate. However, we do at least know where the president is. So there really is a new type of Metal Gear in this place? Apparently. We're still looking into it. I've also been told that the nuclear strike was what the terrorists were after from the start, not the $30 billion. Right. It was a cover-up all along. Colonel, what are you keeping from me? I am not keeping back anything. It's not as though I'm told all the facts either. I'm pulling in all the favors I can to look into all this. Just be a little patient. Our priority should be with the president right now. We can take it that they've completed the password entry and are preparing Metal Gear for nuclear strike. Get to the president as soon as possible. But the president is cooperating with them. According to Ames, yes. But it's also true that they're about to get rid of the president. There's something else going on here, and the president may be able to tell you what it is when you see him in person. Once they get the confirmation for nuclear launch, they'll do it. You need to rescue the president before then. Jack, I agree with the Colonel. You need to protect the president for now. All right. Jack, is that... Itt az volt, hogy ugye picit elmondom dióéban, hogy ezt az Ames-t megtaláltuk, és ez az Ames elmondta, hogy az elnököt nem akarják megölni, mert az a nukleáris fegyver, amit használni akarnak, az egy olyan fajta ilyen rendszerrel van ellátva, ami a elnöknek a teljes ilyen metabolikus adataival van kötve, tehát a agyműködés, szívmű, életjeleinek az adataival van így összehangolva, tehát hogyha meghal az elnök, akkor nem tudják indítani a bombát, és folyamatosan az elnöknek kell ilyen jóváhagyást, percenként jóváhagyást hagynia, hogy működjön ez a kilövés. Úgyhogy valahogy, tehát kell nekik élve az elnök. És akkor még elmondta, hogy nem tudom, mit beszéltek dolgok, és akkor megjelent az Ocelot, meg az Olga, meg az állítólagos Snake. Tehát nyilván ő egy kamu Snake, tehát azt hiszik, hogy a Solid Snake meghalt, de mégse, és most ugye terrorista szervezetet csinált. De nem igaz, ugye mi mint játékos meg nézők tudjuk, hogy ez kurvára nem igaz. Nem tudom még ki ez a hamis Solid Snake, de Kingnek nevezte az Ocelot.
meg itt az Ocelotnál volt ez az, hogy megint ilyen rohama volt, tehát hogy valahogy, mintha benne lenne a Liquid Snake, aki az előző rész fő gonosza volt. Nem tudom, a Liquid Snake-nek a karját rávarták a Ocelotra, tehát az a Liquid Snake keze van rajta, és akkor így beleköltözött. Vagy nem tudom, ez ilyen fura. Na mindegy, most le is buktunk, és most kibaszottul kitört a balhé. Nem tudom, hogy fogunk itt tovább jutni. Hang in there. Úgyhogy... igen, és mit mondta az ezredes, hogy én szerint igen, de az is igaz, hogy meg akarnak szabadulni az elnöktől, valami más történik itt az elnök elmondta, hogy mi az az, és... Ja, és hogy az elnök valamiért rávették az elnököt, hogy velük együttműködjenek, úgyhogy minél előbb nekünk most meg kell találni az elnököt, még ennek ellenére, hogy ilyen nagy balhé van. Aludj már. Oké. És valahol a Shell 1-ben... Várjál, mit is mondott? Ezt most nem értem. Az IMS. Igen, mondja az idő, hogy itt vagyok, de meg tényleg tudja, hogy hol van az elnök. Én azt mondtam, majdnem biztos vagyok benne, hogy a Shell 2 mag első emelet. Jó. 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 Tehát itt vagyunk most az Shell 1 magba, és oda kell a túlsó oldal. Hát akkor szerintem a D-nél kéne átmennem most már. Ja, de várjál, van 3-as kártyám. Hozd meg. Jack, is that? Mentsünk a 2-esre. Jack, hang in there. Hallod? Rácézok és körbe bazd meg izéli. Hát nem hiszem el ezt a szar irányítást már. Hát ezt nem tudom, én nem lehet finom, jól érezhető izét csinálni. Fúj szar a célzás. Bazd már meg a kurva anyád. Csak akkor nem a lassan izé, ha már elkezdek, akkor már kezelhetetlen. Most hol a katona? Ott jön. Ez a szar, igen. Rettenetesen szara izé,
ha gyorsan kell valamit csinálni, ezt felejtsd el. Júj. Bazd meg. Tegnap az a közvetítés, hogy mondta a nevét, hogy le van írva. Ja, Koima. Kicsoda? Koima. Ez nem is kell már ez a izé. Tényleg még mindig nem jövök rá, hogy a cigi mire jó. Hova? Ennyi kudarcot keci egy gameben, bazd meg. Hát nem igaz, hogy ez miért áll ott mindig fönn az a büdös faszfej. Állandóan ki kell onnan lőni, de most komolyan. Ja, de persze mindig csak ilyenkor indul el föl, ugye a script. Na, és mi van? Igen, akkor... Hát át kéne nézni megint az egész helyet. Igen. Ez a kritikus. Ez az F, ez egy buzi egy hely. Itt van mindig az a... Próbálom mindig, hogy kilövöm a rádiót, meg mit tudom én. Nothing here.
Ha most be tudok ide menni. Ó, megvan ez a PSG. Nice. Ott is van egy fegyver. PSG-t. Oké. Az 2-es, abban jártunk. Igen, az is egy 3-as. Lent is volt 3-as ajtó, azt hiszem, ugye? Ugye teszi a jelentést. Nothing here. Nem. Jó, itt csak 2-es volt, jó, nem baj, legalább megnéztük. 2-3 percet, majd ki fogok hagyni még 4 órát, hogy még mehet. Még ezt a gyors átnézést, ezt megcsinálom. Egyébként nem tudom még mindig, hogy kell itt a dobozok tetejére fölmenni. FA connecting, jó, és akkor végig, oké, így fogok most körbe menni. Jack, is that... Jó, ez most gyorsan meg... Jó, nem, várjál, még fönn is van. Nem baj, mentök egyet. Hang in there. Még fönt is van. Nothing here. Fusmáti nyomorót. Kettes, azt már kiszedtük. Igen, itt. Ez is 3-as ajtó. Remélem, ide többször már nem kell visszajönni. Már unom ugyanezt a szobát. Itt is
is tudunk menni? Igen, F. Jó, oké. Ez így best, oké. Haladunk. Még karaktereknek annyi eszem nem is visszavenni és sokat. Elvették tőle szerintem. De igen. Nem tudom levenni egyikről. Toljunk itt csafit. Itt azt hiszem nem volt... Azt hiszem itt nem volt 3-as ajtó. Menjünk a B-be. Igen. Véres. Azt hiszem itt se volt. Bazd meg. Kajázóban lehet, hogy... Nem, ez most nem a kajázó. Nem, adjuk, oké. BC. Lehető leggyorsabban próbáljunk azért túljutni. Azt tudom, hogy az E-ben van két ötös szintű ajtó. Ez már itt sincs jó. CD. De jó lenne így menne mindig a célzás. Egy kibaszott jó PC portal, amiben nagyon jó a... Tehát a mouse az botrányos szerintem. Ez is... Igen. Ez uramisten. Ez borzasztó. D, igen, ez a... Igen, ez a rész. Nothing here. És várj, erre, ez melyik? 3-as, várj. Jaj, ez a shell 1-2, de nem akartam még ide. Ha bár az ebben mondom csak 5-ös van, jó? Hagyjuk.
Így jó, jó. Raiden, Hát már lesz 5-ös kártyám, majd vissza kell jönni. where have you been? Checking around. I'm in Strut H right now. How's the situation over there? We have a lead on the president's location. Where is he? Shell 2 core, the first floor. I'm cut off from the core where I am. It's a mess here. All right, I'm on my way to Shell 2 right now. There are IR sensors in place on the connecting bridge between Shells 1 and 2. If you break the beams, the Semtex will go off. Yeah, I heard them talking about that. Target the control units and destroy them. Make sure you don't shoot the Semtex. What do the control units look like? Take a look with your binoculars. Igen, itt is megint ilyen lézeres cuccok vannak, igen. Erre figyelmeztet minket a Snake. That's the Semtex. Liskin. And that must be the control unit. Jó. Nem. Don't try to shoot out control units with the handgun when the distance is too great. The weapon doesn't have that kind of range. Use the sniper rifle. Use the PSG-1 to take out those control units. Aha. Tehát, hogy a sniper cuccal lőjem ki, ne a pisztolya. Jack, is És control unitokat kell. Ugye most már van nálunk. Ja, hogy van altató sniperünk is, baszki. Jaj, nem. Nem. Ez nem volt jó. Járjunk, hát... Tönkre is megy totál? És 2 darabig. Erre most kíváncsi vagyok. Ezt még nem figyeltem meg. Jó, tehát... Júj. Itt 2 pár volt, az elméletileg nem működik. Raiden, you haven't destroyed all the control units yet. Use the first-person view or the sniper scope to look around. Azt mondja, még mindig nem szedtem ki mindegyiket, hát akkor még hol van? Ott a falon megvan mind a 2. Ezek a sirályok amúgy eszméletlen nagy feature amúgy. És ott ilyen, hát díszelemek. Bár Kojimából kinézem, hogy valami feature-ileg is lesz van. Jó, itt van fejem fölött. De miért?
De most miért? Van még ilyen. Addig nem enged át, még az összeset ki nem lövöm. Scope. Ja, ott, aha. De mi ez a szép, az meg katona nem bír megtartani egy ilyen szart. Van még máshol is. What the hell happened? Raiden! Raiden! De most nem azért, de... Tehát most nem értem ott, ahol már nincs. Tehát például itt most nem kéne, hogy legyen. Itt miért robban föl? Most oké, én értem én ezt a vizét, hogy lőjem ki a vizét, meg mit tudom én. Az irányítás ebben a játékban is egy nagyon fasza. Nem őszintén. Hol van még ilyen szar? Nem látom. Falon ki van lőve, itt elő ki van lőve, azon a szaron is elő ki van lőve, ott a sarokba is ki van lőve, itt fönn is ki van lőve. Csak olyan helyen lehet, amit innen látok. Raiden, you didn't get all the control units. You weren't thorough.
Jött szembe is. Jaj, azon a szaron van. Ha. Ó, szopjál le. Ezzel fogom kilőni. Oké. De ahhoz is tartozik szerintem. Vagy az ma az, ami itt volt fönt. Szemszállva az meg. Jó, hát próba. Nem, ezt egyszerűen nem hiszem el, ezt a játékot, bazd meg. Jaj, biztos, hogy még van egy olyan helyen, ami geci kurva szar helyen van. Van. Ezt nem szeretem Kojima munkásságában, ez ami most zajlik, ez nem jó, ez szar. Tehát... Szóval azt... Ez gusztustalan. És úgy vette, hogy a izét lövöm szét, geci, a drónt. Istenem, gondoltam, hogy ez minden, amit lehet, azt így eljátszik a játékba, az meg minden opciót. Hihetetlen. Hát egyszer csak jó, kilövöm, azt megyek tovább. Nem, bazd meg, Istenem. Baromság. Tudom, hogy ez a game erre épül, tehát ez a main játékélmény, tehát de nem mozog már, bazd meg, nem igaz. Na. De miért kell így mozogni? És itt mellé lő, geci. Nekem gyanús ez a zászló is. Ja, igen. Van a zászló mögött, bazd meg. Gondoltam, valami ilyesmi lesz. Várjál, most kettő. Nem. Jó, ezt a pentazin megint bevesszük. És akkor pontosan céloz az a gecis köcsög. Szétlőttem? Nem, egyszerűen nem látom, hogy szétlőttem-e. Igen.
Szóval nekem az a gyanús, hogy... What the hell happened? Raiden! Raiden! Basztatok már ilyet egyébként? Most így őszintén, ami most így megy. Ilyet valaki baszott már? Mert én nem. Marrára nem. De ez a kamu rángás amúgy a Hitmanben egyébként jól meg van csinálva, de ez az össze-vissza rángatózok, bazd meg, ez vicc. Na, ez mi? Mint ha valaki mozgatná. A Hitmanben legalább látszik, hogy így billeg a kezébe a fegyver. És egyidős játékról beszélünk, most a Codename 47-ről beszélek. De rittig nem oda megy, geci, ezt nem hiszem el. Na. Igen, szétlőttem. Ja, várj, még a sirályos nem nőttem szét. De egyszer már még mentem így rajta. Tehát, hogy több nincs. És felrobbanna. Ezt sírnék a rögéstől. Raiden, I found us a ride. I'm all ears. One of the enemy's Kasatkas. Is it in good shape? Full tank. I'm heading for Shell 1 now. What about that Harrier? It's not on the heliport here. Good. I'll set this one down there then. Can you cover the hostages? They're being held on level B1 in the core. Pliskin, you didn't happen to find any other places where hostages were being held, did you? No, nothing like that. Okay. How many hostages are there? There's a few short of 30. One dead and several wounded. The Kasatka's cargo area will hold 13 max. What about the other Kasatka? I sabotaged it. It can't come after us if it can't get off the ground. We'll have to make 2 trips. Can you fly a Kasatka? I have a pilot who's flown the civilian model, the KA-62 in VR. There's not a whole lot of difference between the military KA-60 and the civilian model. Cleared for takeoff. Raiden, let me introduce you to my partner, Otacon. Otacon? Hey, Raiden. Nice to meet you. Intruders! Over here! Damn! Raiden, I'll talk to you later. Colonel, I need some answers from you. Who exactly is Pliskin and his partner? I know what you're thinking. It keeps coming back to Shadow Moses. And now this
Itt most majdnem lebukott a Hal Emmerich, PhD, a Shadow Moses survivor. Rose? Snake and Otacon both became fugitives after Shadow Moses, wanted for acts of terrorism. An anti-Metal Gear organization. They sabotaged and destroyed countless Metal Gear units throughout the world. And were responsible for the incident 2 years ago that necessitated the construction of the big shell. Snake and his partner aren't terrorists. Jack, why are you defending them? I look back on what I've done here so far, and things like training and sense of duty alone won't get you through a sneaking mission like this. Jack, are you okay? You need something higher. I can't think of the right word, but it has to be pure will, backed up by courage, or ideals, or something like that. I'd stake my life on it. The solid Snake Raiden nem that hiszi el, saved hogy Shadow Snake Moses terrorista couldn't lett. turn into a terrorist. Maybe that's true, but they went down with that tanker 2 years ago. We even recovered Snake's body. And the DNA test results on the body say it's him. Jack, I know what you're saying, but Snake is dead. He can't be here, not even as this Dr. Hal Emmerich. But that also means that he can't be the terrorist leader behind this thing. Na, jó, menjünk már tovább. Ja, még egy cutscene, geci? És lassan el akarom lőni a streamet, he. I've been waiting for you. A messenger from the Patriots. Where do I know him from? So you're the boss around here? No, not just around here. I'm the boss to surpass Big Boss himself. Solid Snake. No, that is not Solid Snake. Tudjátok, nincs kacok. Hagyjuk. Ez itt úgy látom, hogy elég lett volna, csak átjövök, ennél a bomba kilövős izétől fogjuk folytatni, mert itt most megint eljön a cutscene, jön a izé, faszom, akarok átesni, jó? Úgyhogy itt tehát ez, amit most látunk, legyen inkább a következő rész eleje, jó? Lehet ki is vágom ezt, hogy itt szerencsétlenkedtem. Akkor legyen itt vége a résznek. Ez most úgy jó volt, meg minden, amúgy nem volt olyan vészesen mert mondjuk ott az F épületben is tudom már, hogy járnak az őrök, meg minden, tehát igazából elsőre volt a legnagyobb szopás. Köszi, hogy itt voltatok. Köszi a figyelmet. Jaj, faszom ez. Innen fogjuk folytatni, későbbi nézőknek is nagyon szépen köszönöm. És mindenkinek szép napot, kellemes estét, attól függ ki mikor nézi. Lehetek jó kis Twitch-en, talán DBD-zek, hogy valami, aki esetleg még akar engem ma látni, jó? Na, puszi pacsi, sziasztok! Solid Snake! Vintizet,